Találtam egy pár felvételt itt az egyik háttértárolón, amiről eszembe jutott, hogy mi hónapokkal ezelőtt vettünk és teszteltünk egy ózongenerátort. Ezt itt, ő az ózongenerátor Blue 10.000. Ezt a gépet kb. 3 hónapja olyan 60 000 forintért vettük egy hazai webshopból. Ki is próbáltuk a masinát, teljesen jól működik. Az autóban meg a hálószobában is eltávolította a szagokat. Olyan jó, semleges illatot csinált. A használatnál az első szabály, hogy a növényeket és minden élőt el kell távolítani a helyiségből, mert rájuk káros ez a gáz. Felvetődött így rögtön a kérdés, hogy akkor semlegesíti a pókokat, meg mindenféle nem kívánatos bogarat. Így kipróbáltuk egy kicsit más megközelítésben. Összeszedtünk pár kísérleti alanyt, hogy megnézzük rájuk milyen hatással van ez a készülék. Hangyát, darazsat, legyet, meg pókot, és befőttes üvegbe zártuk őket, szúnyoghálóval lezárva, és egy asztalra raktuk őket így közvetlenül a generátor elé. 3x3-as helyiségben végeztük a tesztet, az ajtót, ablakot ugye persze bezártuk, a készüléket beindítottuk, és úgy emlékszem, talán 1 órára állítottam az üzemidőt. Ennyi nem is kellett volna, mert a készülék dokumentációja szerint 40 négyzetméteres, 120 köbméteres légtérhez 30 perces üzemidő elég lett volna. Miután lejárt ez az időzítő, még egy rövid időre hagytuk állni, és amikor benyitottam, még látszott az ózonköd a levegőben, szóval sikerült őket jó mélyen bemártani, intenzíven bemártani őket ebbe a gázba, viszont az eredmény meg elmaradt. Mindenki élt és pirult, szóval a videókészítése során az élőlényeknek nem esett bántódása, pedig nem ez volt a terv. Egy kicsit bíztam benne, hogy legalább a kaszáspókot likvidálja a cucc, mert azok előszeretettel keresnek helyet a házban maguknak így ősszel. Ez meg így egy tök egyszerű módszer lenne az eltávolításukra. Hát ennyi volt a teszt. Az eszköz az ígéretéhez képest teljesítette a feladatát, ami az volt, hogy a szagokat semlegesítette, szóval panaszra nem lehet okunk, viszont egyelőre úgy látjuk, hogy a ilyen tücskök, bogarak eltávolítására nem alkalmas, legalábbis nem egyszerű használattal. Ha esetleg úgy gondoljátok, hogy a tesztünk valamiért nem volt teljes, vagy valahol hibát vétettünk, akkor írjátok meg kommentben. Az tök jó lenne, hogyha valaki kommentelne, mert az azt jelenteni, hogy valaki megnézte a videónkat, vagy legalábbis elindította. Ha tetszik, amit csináltunk, és viszont látnátok még bennünket, akkor iratkozzatok fel, a gomb valahol itt lehet bal oldalt, nem? Jobb oldalt. Mármint nektek jobb oldalt. Csá!